A mai videóban annak járunk utána, hogy kik azok az apoték indiánok, és milyen örökséget hagytak hátra. Képzeljétek el, hogy az általuk létrehozott városállam a hegy tetején Mezoamerika egyik legősibb városa, az ókori görögöknek, a poliszoknak a felemelkedéséhez, illetve az első demokrácia születésével egy időre datálható. Ha érdekel, hogy az apotékok milyen örökséget hagytak, akkor csatlakozzatok hozzám. Ez a Dani jelenti, vágjunk bele! Itt vagyunk Monte-Albán nevezetű régészeti lelőhelyen, piramisokkal. Ez a hely Krisztus előtt 500-tól létezik, akkor kezdték el építeni, és nem hiszem, hogy hallottatok róla, de a Zapoték nevezetű indián törzs volt, aki először itt építkezett. Ez egy hegynek a tetején van, itt Oaxaca város mellett. Hihetetlen, de egyes kutatások szerint népesség elérhette a 30-40 ezer főt is, ami mondjuk összehasonlítva egy Szexárd, Salgótarján vagy egy Hódmezővásárhely nagyságú városnak a népességével egyezik meg. Szóval Krisztus előtt 500-ban elkezdték már építeni, és hát gyakorlatilag ilyen tökéletes matematikai pontossággal, vízgyűjtő területekkel. Nagyon érdekes, hogy már akkor képesek voltak ilyenre. Az egyetlen épület, ami nem illeszkedik ebbe a szimmetriába, az a J nevezetű épület, de elsősorban csillagászati célokat szolgál. Bár a később érkezők ugye ráépítkeztek ezekre az épületekre, így is elképesztően jó akusztikája van az egész helynek. A hatalmas tér kb. 200x300 méter. Aztán utána jöttek különböző más népek, akik belakták a területet. Azt hiszem a legfontosabb talán a Mixtec nevezetű indián törzs. A másik elképesztő, hogy maga a város az 1550 méteren van, ahol mi vagyunk, az pedig egy 20 percre található onnan. És majdnem 2000 méteres tengerszint feletti magasságon vagyunk. Érdemes vezetett túrára jelentkezni, mert nagyon sok információt elmondanak itt, és érdemes nagyon sok vizet hozni magatokkal, meg sapkát, meg mindent, meg kenni magatokat naptejjel. A strandon nem égtem le ennyire, mint itt fönn. Nagyon-nagyon meleg van. Bár a túra része volt, de a pandémia miatt csak kívülről tudtuk megnézni azt az ex-kolostort, ami Kilapan városában található.
Kárpótlásul egy helyi bandának a videóklip felvételét nézhettük meg. És hogy mi is az az Alebrije? Egy Pedro Linares nevezetű férfihez köthető, aki még a 40-es évek közepén egy betegség során lázálmok gyötörték, és ekkor látta ezeket a színes, valószerűtlen állatfigurákat. Ez a művészet hamar népszerűvé vált, még Diego Rivera és Frida Kahlo is vásárolt ezekből a művekből, a 80-as években az amerikai popkultúrába is bekerült, illetve napjaink egyik kedvelt rajzfilmjében, a Coco címűben is ugye kiemelt szerepet kapnak az Alebrijék. Oaxaca egy olyan hely, ahol ezeket az Alebrijéket is készítik, ezek mind kézzel készülnek, kézzel festik, nem feltétlenül egy tömbből, hogyha nem egy tömbből van a fa, akkor csapolással, és akár éveket is igénybe vehet, ugyanis ugye ki kell szárítani a fát, hogy ne legyenek benne törések. Úgyhogy maga a festés is akár hónapokat igénybe vehet, hogy attól függ, hogy mekkora méretű dologról van szó. Mivel ez egy egész napos program, ebédelni is elvittek minket egy közeli rancsra. Mexikóban nagyon gyakori ez a svéd asztalos all you can eat típusú ebéd vagy vacsora. Helyi különlegességeket, úgy mint a különböző típusú molékat próbálhattuk ki, illetve hát tényleg a levestől kezdve a süteményig, kávéig bezárólag minden megtalálható volt. A nap utolsó állomásán pedig a zapotékoknak a hagyatékát, kézművességüket tekinthettük meg. Olyan helyre jöttünk el, ahol agyagból készítenek kerámiát, méghozzá ősi indián módszerekkel, tehát ez már Krisztus előtt 5. században is így működött, ahogy itt készítik. Kérdezhetnétek, hogy ha agyag, akkor miért ilyen színű? Nos, a helyi ásványok színezik ilyen sötétre. Minden kézzel készül, gépi segítség nélkül, és az ősi módszerekkel. Otro más pequeño. También hecho del mismo vaso. Y ahí están todos. ¿Sí? Sí. Le llamamos media luna por la forma. Ajá. La media luna estira el barro por dentro. Sí, entonces la jícara es, pues es otra herramienta de las que se utilizan. Son herramientas que existían antes del plástico, el aluminio, el peltre. Entonces, son plantas que te ayudan mucho. Cuarzo. Y con el cuarzo sacamos el brillo. Eso es lo que descubre la abuela en los años 50.
soldadura de las distintas partes queda bien firme. Sí, La unión. sí, sin problema. Sí, 14. Cambia, pierde el color, pierde el brillo, y ahí se da uno cuenta también que es natural, ¿no? No hay esmalte, no hay pintura, no hay barniz, no hay nada extra que se le aplique a este barro. Están cocidos en hornos de leña y así es como, a veces salen un poquito como tiznados, pero es el humo, la leña que les queda. Utilizamos cegueta que lo hacemos cuchillo y vamos cortando. Y va a ser una lámpara. Por aquí se ve, ¿no? Entonces hay que continuar para terminarla. Aquí es donde ya llamas al dios de la lluvia. Szóval csak a helyieknek van joga bányászni itt a környéken, és hát a mai nap már csak 4-5 család foglalkozik ezzel a ősi hagyomány szerinti kézművességgel. Ezek a darabok, hát most a mérettől függően 2-3 hét, de akár ilyen 40 napig is eltarthatnak egy-egy nagyobb ilyen váza. Ha esetleg lemaradtatok az első videóról, Oaxacáról is, érdekel benneteket, hogy milyen a város kultúrája, gasztronómiája, akkor ebben a videóban megtaláljátok. Oaxaca Magyarországgal megegyező nagyságú állam, így nagyon változatos a élővilága és a tájképe is. Ha esetleg a tengerpart vonz jobban, akkor pedig a Mazuntéről készült videót ajánlom figyelmetekbe.